Szevasztok! Mindenkit köszöntünk itt a 90-es években. Ez nagyjából a Gyurinak és nekem a leginkább az otthonunk. Az International Spring Festival keretein belül továbbra is a saját kazettáinkból keverünk zenét. Abban megállapodhatunk, hogy a 90-es évekből van a legtöbb kazettánk. Hát úgy tűnik. Egy nagyon fontos adósság, kettő nagyon fontos adósságom van. Az első és legfontosabb adósságunk, Gyuri, mert az közös, az az, hogy David Bowie még nem hangzott el. Igen, igen. Ezt már itt megbeszéltük persze többször közben, hogy nekem a Bowie a 90-es években jött meg, a 90-es évek Bowie-tól ismerem vissza az ő munkásságát egészen a haláláig. De a 90-es évekes Bowie az ráadásul nem csak nekem nagyon fontos, és ez a másik adósságunk a Gyurival, hogy azt nem látjátok, hogy nagyjából kik azok, akikkel itt mi egyébként dolgozunk, és ezt én nagyon röviden és nagyon nagy örömmel tenném meg, hogy egyszer ott van a Fidó, aki a hangmérnöke ennek az adásnak, és az hagyján, hogy a Fidó a hangmérnöke ennek az adásnak, a Fidó egyébként egy pécsi hangmérnök, és nem utolsó sorban az én zenekaromnak, a 30Y-nak az első felvételei is nála történtek itt Pécsen. A másik csodálatos ember, akit mutatnék, az az Atesz, leginkább nekilógok a David Bowie-val, úgyhogy ezt neked fogom küldeni, és ott van még a Tündéri Dani is, akit nagyon szeretek. A Peti meg nem látszik, mert magát nem tudja fölvenni. Úgyhogy akkor belecsapunk a 90-es évekbe, és egyben a korszakot meghatározó ilyen, hogy mondják ezt, filmrendezőnek hívják ezt? Szóval David Lynch Lost Highway című filmjének a főcímzenéje. Ez elég meredek kezdés. Az. I start to believe if I were to leave in the sky, the man shakes his hands held high. Cruise beyond, cruise me, babe. A planet beyond, beyond, beyond. Slow me down. No return. I'm deranged. I'm deranged. So cruise me, baby, on. Gyuri, hallasz a fülesen át is? Hát hogyne. Hát hogyne. Figyelj, neked van Bowie-val viszonyod? Hülye kérdés. Nem volt vele viszonyom soha. Bár egyszer lehetett volna. Vagy úgy értem, hogy nem az, hogy bár egyszer lehetett volna, hanem hogy egyszer lehetett volna. Na meséljél. Nem, hát ez csak annyi, hogy hát lehettem volna neki a Pro Tools technikusa. De ennyi igazából. És nem viszont én nekem nem a 90-es a Bowie, hanem én nekem a 80-as.
Komolyan? Aha, és hát de jó, de nekem mondjuk ugye arról sokat beszéltünk, egyébként minek beszéltünk róla milyen rohadt sokat? Tehát, hogy arról beszéltünk, hogy én nekem ugye úgy volt, hogy ott voltam, ez az egész ilyen korai ilyen zenei érésem, hogy én nekem ilyen terápiaként kellett így a zenét tolnom, hogy hát terápiaként tolták a zenét nekem, hogy a gyerek ne üljön a sarokba és így kucorogjon, hanem hogy így ezzel így bevezetni a társasági életbe, mert én ilyen nagyon magamnak való gyerek voltam, így pici gyerekkoromban. Aha. És ugye én nekem ezért ilyen 2-3 éves koromtól nekem folyamatosan tehát én azóta hallgatok kazettákat, meg lemezeket. És, meg zongoráztál, meg játszottál Magnóval, igaz? Hát ugye nekem az volt, hogy konkrétan ugye megpróbáltak elvinni zeneiskolába is már nagyon korán, de ugye aztán nem jött össze, mert hogy ott is ugyanúgy bevágtam a durcit, és így nem csináltam semmit. Viszont otthon meg, tehát egyfolytában arról szólt tulajdonképpen az életem, hogy hazaértünk, vagy mit tudom, anyukám vagy apukám hazavitte az óvodából, és akkor rögtön zene be, és akkor a Gyurikával lehetett érdemben kommunikálni. Szóval hogy ez volt az egész. De mondom, tehát... De ez nem változott azóta sem. Ja, valószínűleg. De hogy szóval a mi a francba, az óvodában meg az volt, hogy bementem az ajtón, és akkor beültem volt egy ilyen nagy szekrény, és annak a tetején volt így a Magnó meg a lemezjátszó, meg odaültem alá, és akkor ott úgy szépen türelmesen vártam, hogy ugye jöjjön a zene, mert ugye mindig volt a napnak egy része, amikor eljutották a zenét. És én meg ott így ültem és vártam. Tehát ugye nekem erről szólt az óvoda, hogy vártam, hogy mikor lesz már zene, és akkor így üdögélte, csak megszólt, és akkor így jött rá az óvónő, hogy az a gyerek ez nem hülye, szóval nem azért ül a sarokba, mert hogy teljesen debil, hanem hogy azért, mert hogy ott van a Magnó meg a lemezjátszó, és hogy várja, hogy megszólaljon. De ugye azért mondom, hogy nagyjából ez volt. Csodálatos. Szóval, hogy na megint rólam pofáztunk. De már, hát pofázzunk a zenéről, az sokkal érdekesebb. De a Bowie-ból indultunk el. Igen, azért mondom, hogy szóval én nekem a Bowie, az pontosan ezért, én nekem a Neil Rogers-e jött a képbe egyáltalán. Tehát, hogy én nekem az volt a Last Dance volt az első, amiről tudtam, hogy az David Bowie. Aha. És ugye, mivel ugye azt tudtam hova kötni, mert hogy ugye tehát nekem akkor volt ez a óvodás korszakon, amikor a legnagyobb diszkóláz volt, ugye? Igen. Nekem ugye hatalmas nagy műveltségem van ebből, hát ezt te tudod. Tudom. Hát azt, amit mondtam tegnap is, ebből az ilyen diszkó, meg funk, meg ebből az időszakban. Azt rengeteg ilyen kazettát kaptál, ilyen zenét kaptál. Így van, rengeteg ilyen. De hát ugye akkor az volt a menő, azt adták apámnak, hogy itt van, tessék, add a fiadnak. És ugye, tehát egyfolytában ezt hallgattam. De ezek között volt egyébként a Michael Jackson is, csak úgy mondom, de hogy az soha nem tetszett, azt mindig elpörgettem. Tehát az volt nagyon-nagyon utáltam. Tehát egyszerűen, nagyon kevés ilyen volt. 2 volt, amit így nagyon utáltam. Az egyik volt a Michael Jackson, de úgy, hogy nem tudtam, hogy kik ezek. Tehát mondom, tehát 3-4-5 éves gyerek voltam. Tehát fingom nem volt, hogy kik ezek az emberek, akik énekelnek. De az egyik volt, amit mindig, annak ellenére, hogy nem tudtam, hogy ki ez, mindig mondtam, hogy apa, pörgesd el! Nem akarom hallani! Szóval ez volt az egyik a Michael, a másik az pedig az Amanda Lear. Azt tudjátok kicsoda? Persze. Na ez volt a másik. Na ezeket képtelen voltam meghallgatni, de ilyen nagyon meg volt ilyen valami ilyen izraeli az mindig ott a fúj, ez valami undorító, ezt is rakjátok el. Szóval én végül is az ilyen rendes, ilyen normál zenét szerettem, vagy nem tudom, hát nem csak diszkót, hanem iszonyat jó. És akkor ebben a gyűjteményben hallgattál Bowit is egyébként? És akkor jött a 80-as és akkor ezzel jött tulajdonképpen, mert felismertem a stílust. Tehát ugye azt, hogy a Neil Rogers volt a producere annak a lemeznek, meg ugye azon belül ugye ennek a Last Dance-nek,
ugye felismertem ugyanazt a hatást ebbe a zenébe, de én nekem a Gyűrűn Gyűrűn is ugyanez volt, hogy akkor értettem meg, amikor a Nero Jazz lett. Szóval nekem valószínűleg ez a... Ilyen füllel. Igen, tehát nekem valószínűleg ez így nem tudom, a zenei nyelvem. Most hogy a Trent Reznort halljuk, aki a Bowie-val a 90-es években gyakorlatilag kézenfogva mentek végig azon a 10 éven, míg a Bowie végül az Earthling-el a saját karrierét, mindenét, életútját visszahelyezte arra a sírra, ahonnan pont az általad említett 80-as években, tehát a Bowie-nak azért a karrierjének volt ez a 10 éve, amikor mindig ő diktált persze előre, de hogy nem feltétlenül elől állt, nem volt akkora mainstreamben, hát többek között a Michael Jacksonnak is köszönhetően, ugye, de hogy... Meg volt ugye a Queen-nel is, tudod, Persze, meg Stones-szal, meg hát a jóisten... Ja, igen, meg a Mick Jaggerrel, tehát, hogy nyilván ő vele végig kellett mindenkinek azt hiszem játszódnia, hogy nem tudom, olyan lett a Bowie, mint egy ilyen bélyegző a levélpapír végén, nem? Hogy így láttam, igen. Megfelel. Óriási a csáv. Tényleg. Szóval és te a Reznorral, akit egyébként közben itt a Lost Highway filmzene kapcsán Nine Inch-nél Trent Reznort, akit hallunk a háttérben, ő vele van ilyen fajta viszonyod, füled, szeretted, nem vele szeretted? Egészen más volt a viszonyom. Ez az, hogy nem nekem, hanem volt barátnőmnek volt a faszia. Micsoda? Igen. A Reznor? Utána, igen. Mi? De erről nem akarok többet beszélni. Jó, ezt majd megdumáljuk. Műsoron kívül. Jó, akkor Reznort lekeverjük, mert ez nem jó, ez nem. Nem, de nem, egyébként egy nagyon nagy tehetség. Meg egyébként a csaj is mondta utána, hogy hogy nagy tehetség. Hogy nagyon nagy a hasonlóság a két ember között, hogy ő közöttem, meg én közöttem. Mármint, hogy zeneileg világos. Is, tehát meg a hozzáállás. Na majd erről beszéljünk, de pattintsuk tovább a 90-es éveket, mert rengeteg kazettánk van, és pofázunk 10 perc. Igen, és igazából azért mondtam, hogy tereljük vissza zenére a szót, mert hogy ugye nagyon sokan úgy képzelik el, meg egyébként van is benne valami, hogy ezek így ilyen tényleg ugye elvágva, hogy mit 80-as évek, 90-es. De hogy most pont egy olyat fogok berakni, ez a Sophie B. Hawkins, aki egy abszolút ismeretlen Magyarországon. Én az MTV-n találkoztam vele, és aztán addig kerestem, míg meg nem találtam egy kazettát, egy lemezt akartam, de kazettát találtam. És ő egy nagyon jó példa arra, hogy a 80-as évek az tulajdonképpen nem szakadás és 90-es, hanem nagyon szépen így átfolyt. Ez egy pop, ez egy hiperpop produkció volt, és nagyon-nagyon jó zene, de egy az egybe hallatszik, hogy ez bizony még nagyon 80-as. Figyeljétek! Nagyon jól úszik rá erre a szaxofonra. Life and death is all around me.
not a matter of style, just listening to taste. I remember when I was a child, baby, oh to be your lover. Now I'm sitting right beside you. All the people still exist. I don't pretend to love them, but darling, when you cry this way, I lose my friend. Right beside you. Az van, hogy a 80-as, 90-es éveknek épp arról beszéltünk a Gyurival az imént, hogy nincs olyan szakaszhatára ezeknek az évtizedeknek. Nyilván itt sem szakaszhatár van, de hát végül is a hercegnő meghal. Tehát a Freddie Mercury ugye meghal AIDS-ben a 91 gyászol a világ. Azzal azért ott mégiscsak egy erős cezúra van, legalábbis kultúrtörténeti szempontból mindenképpen. Abszolút, abszolút. És a következő dal az a Red Hot Chili Peppersnek a One Hot Minute lemezén. Maga a Red Hot szélsőséges viszonyok között a heroinfüggőség a csúcsán mindenkinél, Fruscianténél olyannyira, hogy nem a zenekar tagja. Ja igen, nagyon köszönöm a teszom. Köszönöm. Frusciante jelenleg nem tagja a zenekarnak ebben az időszakban a Red Hot Chili Peppersnél. Dave Navarro van helyette. A Jane's Addiction elképesztő punk erejű gitárosa. És megírják a One Hot Minute című lemezt. 94-ben vagyunk, és meghal Kurt Cobain. Ha már így a szakaszhatároknál tartunk. És ezen a lemezen van egy dal, amit az Anthony Kiedis ennek a furcsa, kékszemű, kardigános, introvertált barátnak, de inkább bajtársnak írt, és aztán valószínűleg megkezdődik a Nirvana álmok futásom, amit a Gyuri remélem ellensúlyoz majd. Could you turn up the track a little bit, please?
Ezt az érdekességet el kell mondanom, ez egyébként Ellen Miles, és ez a Black Velvet című dal, ezt is egyébként az MTV-ről hallottam. Az érdekes, és ezt csak azért mondom el, hogy mennyire más világot éltünk akkor, hogy ez a lemez, ez Amerikában 89-ben jelent meg, Európában pedig 90-ben. Tehát, hogy szóval egész más volt akkor, hogy nyilván 89 végén jelent meg Amerikában, 90-ben jelent meg Európában, mert nem gondolták, hogy ez az ilyen, jó, most ebből nem az hallatszik, hogy country, de hogy a csajnak elég ilyen country-s hangja van, és emellett meg egy kicsit van benne ebből a hajmetál, kicsit ilyen, hát ez az ilyen bluesos akármiből, és azt nem gondolták, hogy ez Európába bejöhet, csak ez a dal, amit most hallgattunk, ez olyan nagy sláger lett Európába is, hogy ezért aztán kiadták Európába is, az egész lemezt, így van. Ez volt a háttere. Aztán majd keverd át szépen. Bocsánat, itt most már a ilyen hifi őrület vette kezdetét, hogy a lábdob és a lábcín úgy szól ezen a felvételen, hogy leviszi a fejemet. A következő felvételen valószínűleg, amit hallunk, az nem ilyen hifi szempontból fog így szólni, remélem, hanem valahogy máshogyan. Szóval, hogy bocsánat, Gyuri, belevágok a Nirvana őrületembe. Nyugodtan, hajrá. De hogy konkrétan a Nirvana és a kazetta az esetemben nagyjából egybe is esik, mert hogy ezt a kazettát a nagyapi barátom a halászban ajkán a kocsmaasztalon így áttolta, és mondta, hogy akkor ezt vigyem haza, hallgassam meg, és akkor megváltozik az életem örökre. És így is tettem, ez a Nirvana Bleach lemeze. Aztán a Nirvanáról, meg mindenről majd még úgy is beszélünk, de most inkább hallgassuk meg. Meg megmutogatom a Life magazin kiadott egy ilyen 20 éves évfordulós újságot, mint hogy a Cobain halálára. Úgyhogy majd valamelyik kamerában mutogatok közben képeket. Azonnal el is kezdjük.
anyway. You will never understand it cause it happens too fast. And it feels so good, it's like walking on glass. It's so cool, so hip, it's alright. It's so groovy, it's out of sight. You can touch it, smell it, taste it so sweet. But it makes no difference cause it knocks you off your feet. You want it all, but you can't have it. Crying, bleeding, lying on the floor. So you lay down on it and you do it some more. You got to share it, so you dare it, then you bear it, and you deserve it. You want it all, but you can't have it. It's in your face, but you can't grab it. Alive, afraid, a lie, a sin. It's magic, it's tragic, it's a loss, it's a win. It's dark, it's noise, it's a bitter pain. It's sad, it happened, and it's a shame. You want it all, but you can't have it. It's in your face, but you can't grab it. What is it? Let's say, what is it? Let's say, what is it? Let's say, what is it? Let's say. Gyuri, Na te, hát. te voltál Fate No Fate More-on, No More. igaz? Én voltam. Voltál. El nem tudom mondani, milyen ebbe a hangerőbe beleülni. Így, hogy egy éve nem voltam színpadon, most már konkrétan ilyen egészen elvonási tüneteim vannak, hogy jó volt a Fate No More koncert, Gyuri? Figyelj, jók a srácok élőben. Hát ilyenek igazából. Tehát az a jó, hogy jó, mondjuk én az már nagyon későn volt, tehát azért ez nem az az időszak. Persze, Akkor persze. mentem volna el, amikor ez az időszak volt, mert Ez a nagy kérdésem hozzá, hogy te a 90-es években voltál egyébként ilyen 90-es évek zenekar, klasszikus nagy zenekar koncertjén? Láttál valakit úgy akkor ott, amikor... az a baj, hogy én erre nem nagyon emlékszem, mert azt mondom, hogy az első ilyen nagy koncert, amire úgy, hogy nagyon-nagyon vágytam, és majdnem el is jutottam rá, aztán sajnos nem, az a Queennek a Kind of Magic turnéja volt, ahova így megvolt a Budai Laci által a jegyem is, és aztán végül a szüleim nem engedtek el, mert kicsi voltam. Az a még. szörnyű, hogy én ugyanígy jártam, nekem a Pearl Jam BS koncertjére volt, akkor még állt a BS jegyem, és ugyanígy jártam, hogy nem engedtek el a szüleim. Aha. Tehát Végül, mert hát azért nem volt, hogy mondjam, nem volt ez akkor még így bejáratva. Nem, de fogunk nem, majd még a egyáltalán koncertekről, mert egyébként 90-es évek Magyarország, Sziget, teljesen világos, hogy mi történik. Én jobban tudok majd a művészetek völgyéről, amit ajánlok minden kedves külföldinek, hogyha nem járt még ott, a Kári medence egyébként is gyönyörű. Ott van a Művészetek Völgye Fesztivál, ami egy ezerféle színű, és azt hiszem, hogy inkább valahogy a népművészetből, vagy valami, hát ez talán erős így mondani, hogy népművészetből, de gyakorlatilag van benne jócskán ezekből az akusztikusabb, csendesebb, inkább úgy mondom, hogy a poprockból kevesebb van ott. A művészetekből talán több, a Szigeten meg azt hiszem, hogy több volt a zaj a 90-es években, meg olyan előadók, mint a David Bowie, amire szintén nem jutottam el egyébként. Arra te se voltál a Bowie Szigeten, Gyuri? nem. Nem. Nem is, a Szigeten azért sok mindenem voltam, de nekem így az első ilyen nagy, az, vagy hát nem is azt mondom, hogy nagy, hanem az első olyan igazi élmény volt, hogy ott már nem volt az, hogy szülőktől engedélykérés. Koncert van, aha. Igen, az, amikor meghalt a Freddy, akkor utána megjelent a 92-ben azt hiszem megjelent a Brian May-nek a szóló lemeze, és aztán talán, vagy még abban az évben, vagy 93-ban jött ide a kis stadionba, és akkor azon már ott voltam. Ja.
szóval nekem az volt az első ilyen nagyobb dolog, ami ilyen, tehát saját ezért elszántamból, saját pénzemből, szóval hogy így, Ja. nekem az volt az első talán. Engem a bátyám elvitt Pearl Jamre végül, de már nyilván a mostani Pearl Jam, mint hogy az elmúlt években volt ez a koncert, és nem nagyon emlékszem rá, mert végigbőgtem, konkrétan végigbőgtem, tehát hogy ilyen... Hát nekem az volt ilyen egészen... Nekem az volt a Brian May, amikor tudod, így játszotta a Queen számokat, és egyszerűen így... Nagyon kemény volt. És a Cozy Powell volt a dobos ráadásul, tehát hogy olyan zenekar volt, hogy az ember így befosott. Tehát, hogy de tényleg azok az emberek, akiket így a legjobban szerettem, tényleg. Akkor azt hiszem, hogy talán a basszaros is izé volt, most nem akarok hülyeségül, de azt hiszem talán a Jimmy Bain volt a Rainbow-ból. Tehát, hogy tulajdonképpen a Rainbow, vagy hát úgy mondom, hogy a Ritchie Blackmore-nak a zenekara volt mögötte. Már nem emlékszem, ki volt a szint is, de az is egy ilyen öreg csóka volt, és mármint úgy mondom, hogy ő hozzá képest is öreg, tehát hogy pont egy korosztállyal így előbb. És hogy nagyon-nagyon durva volt, hogy ezek az emberek, és játszottak is egyébként, eljátszották a Since You've Been Gone-t a Rainbow-tól. Aha. Tehát hogy ilyen iszonyat volt az egész, hogy olyan élmény volt, hogy na akkor volt azt, hogy és így elbögtem magam, hogy úristen, tehát hogy igen, hogy egyszerűen, hogy nem elég, hogy itt van a csávó a szemem előtt, és itt a 8. sorban voltam, tudod, ott éreztem az illatát, tudod, mindent, tudod, hogy így közelebb jött, minden. És akkor azt, hogy látom élőben a Cozy Powell-t, meg Jimmy Bain-t, érted? Tehát, hogy olyan, amit tehát arra, érted, ilyenre nem volt kilátás az életemben, ugye? Tehát ez nem sokkal a rendszerváltás után igen, volt. Persze. Tehát ilyen, ez elképzelhetetlen volt, hogy a Rainbow-nak a tagjait én élőben látni fogom valaha. Tehát ez csoda volt. Sajnos igen. Hát én már Nirvana koncerten nem jutok el, de ha már itt a dobosnál pedig jártak itt. Igen. Akkor még én nagyon pici voltam sajnos. Dalzárlatában a 70-es években már kitárgyalt Bonham triplát hallhattuk a Dave Grohl-tól egy kicsit továbbfejlesztve. Szóval ez már a Nevermind, itt már a Dave Grohl a dobos, és hát nyilván eldurran ez az egész, nem a Dave Grohl miatt és a dobos miatt, de hogy eldurran a Nirvana. Billboard Top 1.
a Michael Jackson nem fér be, nem tudja leütni a Jacko. Billboard top 1-en volt a Nirvana hónapokig. Elindultak úgy, hogy képzeld el, Gyuri, és szerintem meséltem már neked egyébként, amikor én leérkeztem Kőszegre a gimibe, a kiemelt ilyen angol, kísérleti gimis kutyafüle osztályba, és ott volt egy angol lektorom, úgy hívták, hogy Matthew Loveless, és ő Seattle-ből érkezett oda hozzánk, és az volt a mániája, hogy bootlegelt. Aha. És voltak ilyen kazettagyűjteménye, nem kicsit, nem egészen tekintélyes, meg egy Gibsonja. Ezt hozta magával összesen. Seattle-i gyerek, érted? Tehát, hogy azt megírták, mert ugye azt mondják, hogy abban a városban mindenki zenél. Tehát, hogy főleg ebben az időszakban. A Hype című filmet mindenkinek ajánlom, apropó. Szerintem a valaha általam látott legtökéletesebb 90-es évek dokumentari. Szóval a Matthew Loveless elkezd nekem kazettákat mutogatni, amiket úgy vett fel, hogy 400 ember, 350 ember Nirvana, és ő ott áll, és veszi föl. És hogy így végig gondolom ezt az egész szitut, hogy ezek a srácok elkezdték ugyanúgy, hogy te vagy én, érted? Igen. És fél év múlva ezek stadionokban játszanak. Igen. Ugyanabban az évben a Rio-i fesztiválon full telt házzal mennek, rá következő évben a Pinkpop fölrobban, a Reading fölrobban. És akkor eljönnek Magyarországra. Jó, ezt most adjuk! És négyen vannak a koncertjük. 89-ben volt még Bleach időszakban voltak itt, ugye, 89-ben járt itt a Nirvana, tehát még a nagy robbanás előtt. Na de minden esetre az a kérdésem, hogy te el tudod képzelni azt a lelket, amelyik elbír egy ilyen rapid, ekkora identitás cserét, életkontextus cserét. Fel lehet ezt fogni egyáltalán? Mert én annyit gondolkodtam ezen, de el nem tudom képzelni, hogy mi megy ott végbe egy ember. Hát valószínűleg ezért nem lett belőlünk ekkora sztár, hogy ezt nem tudtuk elképzelni. Ők biztos el tudták. Mert hogy én meg minden, amit olvastam egyébként róluk, nyilván az Eddie Vedder hasonlóképpen végigélte ezt, a Michael Stipe hasonlóképpen végigélte ezt, és ezekről mind mesélnek, Anthony Kiedis könyvben ugyanez, hogy az Eddie Vedder konkrétan azt nyilatkozza a Pearl Jam 20 filmben, hogy tulajdonképpen akkor, amikor a Kurt Cobain megölte magát, akkor ő ugyanabban a lélekállapotban volt nagyjából, és hogy a Cobain halálával tulajdonképpen ő félig meddig megmenekült, mert hogy kihozanította ez a történet, hogy neki muszáj valahogy feldolgozni ezt a sikerrel járó, Isten tudja mit. De nem tudom elképzelni, hogy ez egy milyen életforma, hogy másfél évig turnén vagy, aztán 3 évig mondjuk nem. Ugye ők azt a részt már, hogy 3 évig nem, azt a Red Hot Chili Peppers féle nagy rockiskola, turnéiskolát ők már nem élték meg, hanem elégtek gyakorlatilag nagyon hamar. De képzeld el, volt ilyenem a Muse monitor keverősével, mikor beszélgettem. Igen, és neked meséltem. Bele volt tűzve a monitor keverőben, nyilván nem ekkora volt, de cuki vagyok, hogy erre gondoltam. Ennél sokkal nagyobb monitor keverőpultot képzeltek el. Mit oda? Kizárt, igen. És bele volt tűzve a családja fotója, és mentem oda, utána megöleltem, köszöntem neki minden, és mondja, vagy így mutattam, hogy a családod, és mondja, hogy igen, a családom, igen. Ilyen vidám arcai, mondom, hogy minden okéz, és mondja, hogy teljes depresszió vagy, hogy másfél éve nem láttam őket. Feleség, 2 gyerek, ott a fotón. Másfél éve voltak turnéba. Ja. Szóval, hogy ezt én nem tudom feldolgozni, eleve ezt az egyet. Igen, nyilván a Kurt Cobain ezen kívül heroin függő volt, és ezen kívül nem biztos, hogy túl szerencsésen választott párt. Minden esetre 94-en véget ért a Nirvana, és én azt szeretném tőled kérni, Gyuri, hogy most, hogy nagyjából az adás felénél járunk, ezt a Nirvana nevű dolgot, ezt így tekerjük el, kérlek. És... Én tök szívesen hallgatva, nem tudom, szerintem mindenki, viszont így szóval nyugodtan játszasz még nekem Nirvanát, ez tök jó. Akkor még egy utolsó Nirvana lesz az In Uteroról, de előtte tegyél be valamit, hogy mossuk ki a fülünket. Jó, na igen. Annál is inkább, mert egy olyan dolgot fogok most berakni, ami igazából azt meghiszem. Szóval, hogy ez a hangmérnököknek, vagy nem tudom én, a keverősöknek az alapzenéje Magyarországon. Ezt majd megkérdezzük a Fidótól, hogy ez miért van, de én még koncertek előtt soha nem hallottam mást, mint vagy a Stingnek a második szóló lemezét, vagy ezt.
Ez erős vertes. I was born in the land of the sun, tall green grass, and I don't understand all this is going to pass. How we've come to surround ourselves in a sea of thieves. In a land without learning, only the fools I went driving last night on a dark canyon road. Had the sky to myself, but I wasn't alone. Had the pain of my lifetime for my company. How did it end up like this for you and me? When love makes the promise the heart has to keep, it leaves only truth there to find. When the spirit is crushed and the hurt is so deep between you and I. Even when love is come and gone, and our hearts have moved along, I will remember. There was a time we had no trust, and that always was enough. I will remember. I will remember. Bocsánat, eddig bírtunk. Na, ezt láttam a szigeten. 98-ban volt, ez 97-es az a lemez, 98-ban volt. Breathe the pressure, can't play
Hát ez csoda, ez csoda Ez még volt. mindig működik, basszus. Legalábbis nekem nyilván jobban, mint a Hát Totó, igen, de- jobban, mint a Totó. Igen, az előtte levő zene az Totó volt. De ezt majd kíváncsi leszek, hogyha utána megtudjuk, hogy mi is ez a Mi is ez a bizonyos dolog. totómánia? Igen, mi ez a totómánia? Egyébként ezt tudni kell, hogy nagyjából a 80-as években ők vettek föl minden Mike Crane Jackson lemezt. Tehát ők voltak a kísérő zenekar. Aha, meg nagyon sok számban még szerzők is voltak, vagy hát ilyen társszerzők, de... Miközben szóval, egyébként a most hallható Prodigy-ben nincs zenekar. Tehát Igen. ez az elektronikus zenének tulajdonképpen egyébként a DJ kultúrának a csúcsa az én fejemben nyilván. Ja, abszolút, hiszen ezek abszolút. a Prodigy mintából építette fel a zenéjét. A James Brown-tól a Nirvanán át mindenből vettek mintákat, és építették fel a zenét. Nekem azt hiszem, hogy az elektronikus zenei tudásom, vagy vágyam, vagy szeretetem, vagy bármi, amit mostanában látsz tőlem, annak ez az egyik gyökere, és a Björk a másik. Aha. Hát nekem ez ilyen tehát hogy én mindig azt mondtam, hogy ennél keményebb zenét nem tudok. Tehát, hogy így, szóval, hogy akármit mutat nekem metált. Tehát, Bármit, hogy ez van egy- hogy ennél durvább, de még egy van, a Goldie. Hú, az nagyon Na csúnya. az még az, ami megüti ezt a szintet. Tehát az, hogy ilyen, hogy mondják, nem is tudom, hogy mondják ezt, hogy kegyetlenségbe. Ez kegyetlenség, amit a Prodigy csinál. Igen, tehát Csodálatos. hogy ez annyira Hogy én mennyire kegyetlen. szeretem a kegyetlenség Igen. Na, viszont Na, most... csináljál szépet, vagy igen, mást. most csinálok egy olyan szépet, hogy vissza 92-be, és ez a Seal-nek lesz Alright. az egyik ilyen hatalmas nagy slágere. Hát ugye ő egészen más dolgot képvisel, már mint ennél. De érdekes, hogy 5 év alatt mennyit változott. Tehát ugyanúgy Anglia, és 92, ez volt 97. Így van. Tehát 5 év alatt ennyit változik a világ, ezt figyeljétek. Tehát ez az előzmény, vagy hát mondhatjuk úgy is, hogy előzmény. Hogyha egyszer megszólal, de talán megszólal. Ez a szalag. But if only you could see them, you would know from their faces there were kings and queens, followed by princes and princesses. There were future power people throwing love to the loveless, shining a light cause they wanted it seen. Well, there were cries of why, followed by cries of why not. Can I reach out for you if that feels good to me? And the riders will not stop us, cause the only love they'll find is paradise. No, the riders will not stop us, cause the only love they'll find is paradise. Don't you know that racism in among future kids can only lead to no good? Besides, your sons and daughters already know how that feels. One day, all the queens will gather round, spreading love and unity so it can be found. Whenever the rest says all to do with drugs, women, gentlemen, but when your love and just be with the love. The riders will not stop us, cause the only drug they'll find is paradise. No, the riders will not stop us, cause the only love they'll find is paradise.
arról beszélgettünk a Gyuri, hogy milyen érdekes, hogy itt például a dobon nincsen kijátszva ez a, hogy úgy mondjam, a klasszikus 90-es évek groove, az a... Várj, ezt mindenki úgy fog érteni, hogy a porno groove. Tehát az a tut-tut-ca, tut-tut-tut-tut-ca, tut-tut-tut-ca, tut-tut-tut-ca. Ez a porno ez groove. az. Ellenben, hogy azt mondod, Gyuri, hogy mindezt lassítva, ugye a 90-es években ezt nagyon lassabban nem csinálták, csak sokkal lassabban, és ez volt a trip-hop világa ennek Így a van, groove-nak. így van, Ami és ugye a a- felgyorsítottja, az pedig a drum and bass. Drum and bass. Tehát, lett belőle. de ugye ezt ebben az időben még úgy hívták, hogy rave, és ebből indult az egész Britpop A világ. Petinek tetszik a rév? Imádom a The Antwoordot egyébként. Na de most kicsúszunk a 90-es évekből azért, mert egész egyszerűen egy oka van, nincsen R.E.M.M. kazettán, csak bakeliten. Az Imitation of Life, a Reveal lemezről túl van egy, igen 2001, túl van egy kicsit ezen a történeten, de kötelességem játszani R.E.M.-et, továbbá azt hiszem, hogy ez a kedvenc videóklippem tulajdonképpen. Oh, yeah. A videóklip gyártás csúcsa. Charades, pop scale, water high and sound, named by a poet, imitation of life.
közbeszélt lealkítom, hogy így elmondjam, hogy ez volt az angol új hullám tulajdonképpen 93-ban arra, ami ugye azelőtt volt a 80-as évek zenekara. Tehát ők a 90-es évek zenekara, és ez volt tulajdonképpen ami kinőtte magát az undergroundból. Ugyanaz, mint hogy Magyarországon mentek a 80-as zenekarok, és még ugye továbbért a 90-es évekbe, de aztán jött a Lovi. Jött a csodálatos Kispál és a Borz, amit nyilvánvalóan nem elsősorban reményeim szerint nem elsősorban a magyar hallgatóknak fogunk megmutatni, de a Kispál és a Borz Ágyasztal TV című lemeze, a harmadik lemeze 94-ből. Szerintem ilyen futótűzként és mániaként terjedt szét gyakorlatilag az országban a Kispál és a Csapda. A 90-es évek két meghatározó mondjuk magyar zenekara, és ha már Oasis egyébként nagyon szépen érkezett meg a Heaven Street 7 a 90-es évek végére egyébként egy csodálatos magyar, teljesen újféle popzenével. Az én számomra, aki a 90-es évek gyerekeként hallgattam nyilván a Heaven Street 7, de ezt megelőzte hát ez a világ tökéletessége. Köszönet a Kispál és a Borznak, Pécs rakosainak, Pécs hajdan volt lakosainak, és ki tudja még merre felé az országban. Ha nem indul repülő, hajtogass magadnak, a holdon nincsenek, legfeljebb maradnak itt páran, akik majd becsukják a könyved, hogyha elalszol, és így szólnak fölötted. Íme itt a zöld, egy lepedőnyi föld, a fölénk kifeszült kék, egy takarónyi ég, az itt fekvőnek, aki úgy látszik, ment egy darabig, és idáig elér. Fényes pontyokáznak fémtartályokban, göröngyös utakon, házi asszonyok így, a nájlon szatyorból kivettetnek kádba, belelegyezgetnek az elmálló morzsákba. Régen nevettem azon, hogy fröcsölnek a kőre, sőt próbáltam, hát ha játszanak is velem. Ma már tudom, milyen fontos ott az élet, ahol nem kegyelmez senki, aki szarul ébredt. Íme itt a zöld, egy lepedőnyi föld, a fölénk kifeszült kék, egy takarónyi ég, az itt fekvőnek, aki úgy látszik, ment egy darabig, és idáig elért.
És hogyha elalszol, megállnak fölötted. Akkor egy éles váltás. Ugyanekkor Angliában jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. When I feel heavy metal, and I feel that I need when I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Please, I need you. Down when I was young. It's not my problem. It's not my problem. When I feel heavy metal, and I feel that I need when I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. A következő, Gyuri, amivel gyorsan válaszolok, és még 10 percünk maradt, és a 90-es évek nagyon hosszú, a leghosszabb évtized, azt hiszem. Az történt, képzeld el, hogy a következő, amit berakok, az egész videoklip kultúrát, MTV-t, talán Ajkát is megint, hogy visszacsatoljak, jellemzi. Én a Béke utcai gettóhoz tartoztam. A Béke utca. És a Béke utcába vezették be a legutoljára Ajkán a Sky Channelt, amin keresztül mi az MTV-ről Hát videoklipeket néztünk. A Kohász utcában viszont, és kint Ósokon hamarabb bevezették, sőt, Kató Balázs barátomnak MTV-je is volt, és olyan cuki volt, hogy fölvette nekem videóra a legtutibb dolgokat, és akkor kimentem hozzá hétvégére, akkor megmutatta. A következő zenekart, a Raging Against the Machine-t, ezt én konkrétan így találkoztam vele, hogy az Alternative Nation. Igen, azt a koncerteket, amivel a Bullet in the Head-et játsszák, és sárga fáktos pólóban van a Zack de la Rocha, és a teljes őrület van az arcán. A második lemezről, az Evil Empire-ről fogunk hallgatni egy világra szóló, és egyébként nem kifejezetten Raging Against the Machine-es dalt. Na. You're
I wanna wear a pair of dark sunglasses. I wanna be Jackie. Oh, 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 please don't die! Yeah, you're trying to tire me. To see you in front of me. You're trying to tire me. Why don't you get from in front of me? We're all in time! És nekem, Gyuri, egyébként a hip-hop, mint olyan, azt hiszem, hogy a Rage Against the Machine-nel, illetve az Zack de la Rocha-nak a flow-ival mutatkozott be tulajdonképpen, és emellé sorakozott fel a Beastie Boys, mint a 90-es évek ilyen nálam abszolút hip-hop betörése, és minden más hip-hopot, amit aztán az életemben később fogyasztottam, ezt igazából egy kicsit hozzájuk mérek mindig. Ja. Ezt már csak azért is fontos egyébként, mert véleményem szerint, vagy amennyire én látom, a 90-es években a hip-hop elindult végképp felfutni az underground felé is, a mainstream felé is, és azóta is ebben a teljes széles vágányon ural gyakorlatilag mindent, olyannyira, hogy a BoJack Horsemanből néztem tegnap egy részt, és a Death Grips nevű zenekarnak elég súlyos hip-hop, ilyen experimentál hip-hop produkciónak a dala szólt az alatt a rész alatt, miközben a BoJack éppen egy ilyen bődületes tabletta trippen van rajta. Szóval, hogy mint hogyha aztán végül a hip-hop lenne az a műfaj, ami a legsokféleképpen futotta volna szét magát, és gyakorlatilag most arra azt hiszem, hogy nem is tudnám műfajként értelmezni. Hát igen, ez most már egy... tehát az a baj, hogy... Vagy nem baj, végülis annak, aki szereti, de hogy szóval olyan... ebből látszik, hogy mennyire szeretem. Nem, hát én nekem amúgy olyan nagyon nagy bajom nincs ezzel az egésszel. Én nekem azzal volt mindig bajom, amit úgy hívtak, hogy rap. A rap. Tehát, hogy az volt a problémád. Igen, én nekem az It's My Life, Sikita Pisi, Set Me Free, Mumi, azzal bajod volt. Igen, én nekem azzal bajom volt, amit úgy hívtak, hogy rap. Tehát, hogy ami hip-hop, azzal nincs bajom. Amit lehet rapnek hívni, azzal bajom van. Figyelj, akkor tegyünk be hip-hopot, jó? Így van. Cause you can't, you won't, you don't stop. Cause you can't, you won't, you don't stop. Or when you can't, you won't, you don't stop. Might be coming back for sure, I got the brand new dude, you guaranteed like you. I'm on like that's a job, yeah, Mr. Suzu. I'm a newlywed, I'm not a divorce, and everything I do is fucking like Lee Dorsey. Well, it's a taking off the bell of 1, 2, 3. If you wanna do the round, then come see me. I got the savoir-faire with the unique rhyming. I keep it on and on, it's never quitting time in. Strictly handheld, Mr. Style and Go. Never rock the mic with the pantyhose. And strap on my ear goggles and I'm ready to go. Cause at the boards, it's the man they call him Mario. Pull up at the function and you know I'm Kodak. To all the party people that are on my Bojack. I got more action than my man John Woo. And I got mad hits like I was Rod Carew. Because you can't, you won't, and you don't stop. Because you can't, you won't, and you don't stop. You know you can't, you won't, and you don't stop. and rock coming back for sure, Chain of crossfade on your ass and bust the eardrums. Listen everybody, cause I'm shifting gears. I'm fresh like doggy when I get my specs in. On the microphone I come correct. Timing like a clock when I rock the hip hop. The top notch is my stock in the soapbox. I got more rhymes than I got great hands. And that's a lot because it got me sharing. I got a hole in my head and there's no one to fix it. Gotta straighten my thoughts. I think you're too much fiction. Everyone just takes a lot. Step back. I gotta cut to play. I'm like Lee Perry, a very on rock the microphone, and then I'm gone. I'm like Ford, Bodie, I'm a Gene Swinson, never quitting. So won't you listen, listen, Ah, yes, indeed, it's fun time. Fun time. Because you can't, you won't, and you don't stop. Because you can't, you won't, and you don't stop. Or when you can't, you won't, and you don't stop. MCA coming back for sure, Shad. I wanna say a little something that's all overdue. The disrespect of women has got to be due to all the mothers and the sisters and the wives and friends. I wanna offer my love and respect to the end. Well, you say I'm 20-something, then I should be slugging when I'm working harder than ever.
A Gyurival megszavaztuk a 90-es évek győztesét, ez a Prodigy-nek a Dombrékje továbbra is. De figyelj Gyuri, elfogyott a műsoridőnk, hát maradjunk a hip-hopnál, merre fele vinnéd? Hát igazából, hogyha te már Pécsre hoztad a zenét, és végül is itt vagyunk a Kispállal, akkor maradjunk is Pécsen, illetve zárjuk az egész műsort Péccsel. Pécs és hip-hop, akkor Mega Sound System. A Mega Soundra van szükség. De ezt muszáj mondani, a Mega Sound ki... Sound System. Így volt, nem tehetünk róla. Így van. Úgyhogy köszönjél el, és közben meg elindítom. Elköszönök, sziasztok, köszi ezt az egész 4 részt mindenkinek, aki ebben részt vett, a Fidótól, az Ateszonát, a Daninát, a Petinát, a Gyurinát, a mindedig. A Lackónál. Meg úristen, menjen vagyunk. Sziasztok. Ja, most te jössz. A Pécsi Éjszakák című dal a Mega Sound Systemtől. A tolvajok dolgoznak elmúlt 10 óra, csikorgás, rájöttem a gázra való kakaót. Villanyok gyulladnak, de mire kinéznek az ablakon, már messze járok. Szakha, mint a járom az utcát. Öngyilkos patya pont előttem futcát. Nem buliból megyek, hanem időre egy haveromhoz. Éjszaka dolgozni fogunk. Ketten elnézünk a diszkó fele, de messziről itt a harmadik munkatárs feje. Üdvözöljük a haverokat és elhúzunk 3-an. Csikorgás és eltűnünk az éjszakában. Látunk egy kocsit a sötétben elő a szerszámokat. Kipakoljuk, mint állat, nem szarozunk sokat.